Szevasztok srácok! Cepa motornak az injektor lefalazásáról fogok majd mutatni egy kis videót vágásokkal. Nézzétek el nekem, hogy nem profi minőségű videók lesznek, de egy oktatásnak jó. Esztergán készítettem egy ilyen injektor vakolót, ami nincsen még teljesen kész. Itt erre a hegyre még rá lesz majd rakva szerintem egy 13-os anyát rá fogok heggeszteni, hogy szépen bele lehessen hajtani, és hogyha megnézitek, oda belőle fogok majd egy menetet vágni. Amihez készítettem amúgy egy megvezető persejt, mert hogyha megnézitek, ez a furat ez nagyobb, és hogyha így bele rakom, akkor ez majd meg fogja vezetni a menetvágót, menetfúrót pontosabban. Mindenek előtt segítségül hívjuk a füldugót, mégpedig azért, mert a hengerfej ugye nincsen levéve, és hogy ne hújjon be oda a dugattyúhoz a morzsa. Reszelék. Valahogy így beleraktam, megvárom még beledagad, és utána kezdhetem is a vágást. Vágáshoz vettem egy M20x1,5-es gépi vágót. Szóval srácok, itt járunk, hogy elkészült az 5 darab injektor falazó. A videó elejéhez képest annyi módosítás történt, hogy heggesztettem rájuk egy 13-as anyát, azért, hogy ki és berakható legyen. Igazából tesztelve volt, mindegyik másképpen van leheggesztve, hogy melyik a legjobb megoldás, illetve melyik a legerősebb. Talán ő a legjobb. Igazából mindegyik jól van leheggesztve, tehát nem lehet letörni a fejét, de igazság szerint próbálkoztam, hogy hogyan lehetne minél szebben megoldani. És akkor ugye elkezdjük betekerni. Rézalátét van alatta, illetve teflon van a tetején, mint egy rendes injektornak. Ez igazából meg kell húzni, és akkor annyi. Utána mehet is rá a szívósor. Tehát ha megnézitek, így bele van tekerve, és akkor tenni fogja a dolgát. Köszi a figyelmet!